Aki első osztályú játékos volt valaha a pécsi Fenekben, és még köztünk van, mert vannak sokan, akik már nincsenek, ugye köztünk, jól tudjuk, azok erre meghívást kapnak, és örülök annak, hogy az eddig kialakult létszámot, ezt a kb. 120 ember, 120 fő megjelent egykori labdarúgó kiválóságot köszöntetjük, és újra ebben az évben is nagyjából ilyen létszám vagyunk körülbelül együtt ebben a teremben. Jöttek a fiúk, kikre büszke már a város, nem állhat utunkba. Minden egyes alkalomkor itt vagyok, végre találkozok azokkal a játékostársakkal, a régi futballistákkal, akikkel egész évben nem tudok összejönni, úgyhogy ilyen szempontból nagyon jónak tartom ezt az eseményt. Nagyon megható, hogy ezek a régi játékosok minden évben egy alkalommal találkoznak. Jó nézni azokat a régi arcokat, azokat a régi játékosokat, akik fölött lassan elmúlik az idő, de azért megpróbálnak fiatalosan élni, fiatalosan mozogni, és hát bizony nagyon sok szép emlékről tudnak mesélni. Nagyon sokszor voltunk együtt, ugye edzőtáborokban, akár mérkőzések után megünnepeltük a sikereket. Ugye ezek mind olyan alkalmak voltak, ahol nagyon jó és örömteli dolgok történtek, nagyon jól éreztük magunkat is, ugye ezeket elemeljük fel. Hajrá, Pécs! Azt láttam nap mint nap, hogy ebben a városban, ahol egykoron nagyszerű csapatok működtek az NBA-ben, főleg a Pécsi Dózsa és a PMSC révén, ezek a régi játékosok szinte elfelejtődtek, nincsenek megbecsülve, nincsen az a tisztelet irányukban, ami szerintem járna. És ezt akkor is tapasztaltam, amikor tényleg a régi pécsi dózsás együttlétekre néha meghívtak, és ott tényleg azt kell mondjam, hogy egészen ilyen spártai módon tényleg egy ilyen egy tál kis pörkölt mellett néhányan fölcsöztek, és úgy gondoltam, hogy ennél méltóbb helyre és módon kellene erre sort keríteni. És akkor kerestünk egy megfelelő dátumot, ez kézenfekvő volt a Newcastle elleni diadal 970-ből. Ugye most már jó régen volt ez, de azért még élnek a meccsnek a szereplői. Hogy legyen ez a nagyszerű pécsi labdarúgó siker az a nap, amit mindig megünneplünk, egy apropó, egy olyan alkalom, amikor össze tudjuk hívni azokat a játékosokat, akik játszottak az NB1-ben. Egész Pécs lázba jött tőle, és hosszú évekig bizony mindenki emlékezett rá. De hát nagyon régen volt már, de a mai napig is nagyon sok régi szurkoló nosztalgiázik, és amikor meglátnak valahol, akkor oda jönnek, és a Newcastle mérkőzésre próbálják az embert kérdezni. Tehát ilyen sikert aratott, ilyen sikert jelentett valamikor ez a szép mérkőzés, hogy a mai napig is elkíséri az embereket, a drukkereket is, és a játékosokat is. Hajrá, Pécs! Folyamatban van egy alapítványnak a bejegyzése. Ezen alapítványnak az a célja, hogy ezt az ünnepet formális módon tudja mindig továbbvinni, megünnepelni, megszervezni, előkészíteni. És talán ennél fontosabb feladat az alapítványnak az, hogy minden évben egy életműdíjat adjon át egy olyan labdarúgónak, aki tényleg nagyon sokat tett a pécsi labdarúgásért. Nem mindenki mondhatja el magáról, hogy első gyermekkori játékélménye egy életen át elkísérte. Dunai János, olimpiai bronzérmes válogatott pécsi labdarúgó és edző a szerencsések közé tartozik. Megérdemelt tapsünnepet egy polgármester úr átadja Dunai Jánosnak az életműdíjat. Olimpiai bronzérmes volt a Rómában, nagyszerű játékosként a legtöbb gólt szerezte a NB1-ben, a Pécsi Fenekben, tehát mindenképpen méltó helyre került az életműdíj. Kicsit úgy váratlannak tűnt, ugye mégis ilyen díjat kapni, mondjuk egy egyesülettől is, meg egyáltalán, és meglepő volt, bár beszélgettek róla ezelőtt fél éve is, hogy ha így játszom tovább, akkor ennek meg lesz az eredménye is. Emlékezetet kapok róla, meg hát szokott lenni, ilyen okleveleket is kaptunk korábban, amikor az ember jól játszott, vagy valami díjat. Ami
azért mindannyiunkat nagyon bánt, hogy a pécsi labdarúgás, amelyik valamikor nagyon magas színvonalú volt, most hát nagyon gyengén szerepel, de reméljük, hogy azért megjön a felfelé vezető útnak az állomása is. Van remény? Hát remény ugye az mindig van, de most a mai világban ugye azért nagyobb összefogás kell egy vidéki városban, hogy jó csapat alakuljon. Én tavasszal véget ért János bajnokságban nagyon közel voltunk a feljutáshoz, és ugye már arról beszéltünk különböző potenciális befektetőkkel, tulajdonosokkal, hogy hogyan lesz a MB2-ben. A folytatás sajnos nem jött össze, egy hajszál hiány lecsúsztunk az első helyről, és közben a anyagi feltételek is romlottak, tehát most a csapat azért küzd, hogy MB3-ban stabilizálja a helyzetünket, de tényleg a cél az, hogy olyan támogatói hátteret rakunk össze, és nagyon sokan dolgozunk ezen a programon, nem csak én magam, hanem kollégáim is különböző futballban otthon lévő és ezeket a helyzeteket jól ismerő kollégákkal együtt, hogy a pécsi labdarúgás egy felfelé velő pályára tudjon rálépni. Bízom benne, ez hamar meg fog történni.